Tavaszi virág festése. Szükségesek hozzá a fehér, a peóniavörös, itt most egy rotangsárga, limezöld, okkersárga, rúzskármin szín. Ezek a majd lesznek kicsit kontrasztosabbá tevő színek a képek karcosságába, kontrasztosságába. Ezek segítenek. A középtónusos rózsaszínt ebben az esetben itt most fehér és a peónia vörös keveredésével fedően kell persze víz hozzáadásával elérni, tehát lesz belőle egy középtónusos változat. És ahogy ismerős már a mozdulatsor, az ecset végét kell bemártani a festékbe, hogy a elhúzott szíromlevél rajzolata átmenetes legyen. Így lefektetetten elhúzni ez egy nagyjából egy virág, amik összességében egy ovális forma, és különböző területekre, különböző területű szíromlevelekből áll össze. Ez az egyik virág. Attól egy kicsit jobbra, és lejjebb egy másikat. Ahogy eddig ismertük, ugye, hogy némelyiknek középre jön a sötétebb része, némelyiknél meg a külső részéhez kapcsolódik. És akkor kialakult egy másik virág, amibe lehet még így belehúzni egy-két szálat is, ami a növénynek lesz a jellemzője. És a virág az készen is van. Mármint a vöröses tartománya a virágnak. Mellé jön a zöld tartomány, a leveleket illetően, a zöld levelekről van szó. Itt kell a vöröses mellé sárgás, zöldes leveleket festeni.
nem teljesen tiszták ezek a színek, az benne jó, hisz ugye maga a levél sem teljesen tiszta színű, és technikáját tekintve a lefektetett ecsetnél így oldalra kell csúsztatkatni a ecsetet. És hagyni, hogy a festék egyik részre, területre összefolyjék. És akkor így vonalakból kialakítani egy játékos levélcsapatot. Némelyik színnek erősebb sárgás tónusa van. Mármint itt most levélről van szó. Némelyik zöldesebb, sötétebb. De itt most itt friss leveleket festettünk. Virágok mellé. Még akkor, amikor még nedvesek ezek a levelek, akkor érdemes esetleg egy kis barnásabb, vörösesebb tónust hozzá érinteni a levél egy-egy részéhez, amitől még színesebb lesz a kép. No, a szár megrajzolása, megfestése egy kicsit piszkosabb vonalvezetésű, de ugyanilyen zöld, zöld tónussal. Történik. Ennek a virágnak jellemzője egyébként, hogy szintén vannak ezek a kis apró tüskeszerűségek rajta.
és egy-egy ilyen vékonyabb vonal behúzásával még rajzosabbá tehető a kép. És van ennél a képnél is sötétebb tussal mocskosított levél, tehát a zöld szín tusos változatában lesz egy ilyen mocskos szín, és akkor a új leveleket ezzel a színnel kell még megfesteni. Amitől a kép, egész kép kontrasztosabbá válik. Itt is arra kell figyelni, hogy a levél formája azért megmaradjon nagyjából, tehát az, amiket mi ismerünk levélként, és akkor ebbe a sötétes vonalba kell még behúzni a kontrasztokat jelentő egy-két segédvonalat. Ha már tus van még a kezünkben, akkor a virágnak van a közepén a termő, és akkor annak a néhány pöttyét így a tussal érdemes megfesteni. Az is jellemző, hogy az ilyen kerti virágoknál, hogy egy-egy kis, hosszabb szálú növény vonalat is festenek, aminek a oldalán apró kis kinövések vannak, attól lesz érdekes ténylegesen, és akkor lehet a növénynek az erezetét így pluszba játékosan, mármint a levelek erezetét megfesteni. Az egy fontos dolog, hogy
maradjon friss a rajz, tehát nem szabályosan kell ezeket a leveleket, mindegyiket megfesteni, hanem csak ahogy éppen a elfolyás adja. Amivel lehet még gazdagítani a kerti virágok rajzolatát, hogy egy-egy a okersárga és a picit zöldesebb, piszkosabb változattal megfestett, vagy belekevert, összekevert színnel a talajnak lenne egy barnás, zöldes felülete. Ugye itt is a különböző ecsetmozdulattal lesz a fektetett ecsettel a kép felületet, ezek a festett felületek érzékenyek, tehát látványosak. És akkor itt van még a képhez kapcsolható mondjuk egy kicsi ávány, amit szoktak a kertbe a növények támasztására. Betűzni, földbetűzni. Legvégére a sárgával, sárga szín, egy kis vörösesen. Itt egy másik virágnak lenne a színes képe, majd itt, ahogy újabb virágocska, netán. Ami ott mögötte van, az egyik száron, vagy még pluszba a mi virágunknak a középpontján is van egy kis sárga színű bimbós bibés rész. Ezt ugye többször kell, hogy a festékbe belemártani az ecsetet, hogy rendesen fedőként jelentkezzen. Tehát csak a festékkel.
és kész is van a kerti virágunk.